Hát az élmény az is, hogy Magyarországot körbejárjuk, de az a közösség és az együttlét és az ismerkedés az nagyobb. Erdélyből jöttem, Bihar megye, Nagyszalon. Csupa pozitív élmény, csak pozitív tényleg. Hát, tehát idáig nem tudsz kapába. Tudjátok, mi a különbség egy okos szőkenő és egy UFO között? UFO-t állítólag már láttok. Jó napot! 46-an vagyunk. 46-an. Nagyon-nagyon jó volt tényleg, fölfele gyakoroltuk azt az új Rákóczis himnuszt, a tábor himnuszt. Tanulták meg. És itt legalább a szerpentinen senki nem lett rosszul a buszban. Komolyan gondolok minden, most ők még nevetnek rajtam azért, hogy így nézek. És szólítom, hogy Beatrix királynőnek. Verra el mariachi hira! El greco! Tutto bene! 100%! Cemento! Csepke báró angol! Kisebbség előre!